Sziasztok, srácok! Ez egy újabb Tokaboka videó. Tudjátok, Chloéjék, akik most elköltöztek egy másik házba. Ebben lesznek a videók. Akkor kezdjünk is bele. Ó, de szép reggel van. Hányadika is? Vagy úgy értem, vasárnap van. Holnap sajnos menni kell iskolába. Nem ez. Jaj. Nem akarom a pizsamát felhúzni. Így, ez most így tökéletes lesz. Ja, ma nem kell iskolába menni, hisz most mondtam. Még alszanak egy kicsit a kiskutyaim. Megnézem, apáik felkeltek-e. Jó reggelt, apa! Ó, jó reggelt, kislányom! Nos, kicsi, ébreszt fel le a bátyádat. Oké. Máté, ébredj fel! Mit keresel a szobámba? Én mit keresek itt? Talán megkértem, hogy keltselek fel. Nem szeretlek ilyenkor, ahogy ilyen sömerben vagy a szobámban. Öltöz fel és gyere le reggelizni. Jó, csak menj ki a szobámból. Oké. Jó reggelt, anya! Jó reggelt, kicsim! Menj, ülj le és reggelít. Oké. Hoppá. Jó, gyorsan megeszem. Áj. Mi? Miért? Mert csak akkor eszünk, hogyha mindenki itt van. Milyen buta szabály ez? Kicsi, ez így van helyesen. Apád és a tesód hol van? Nem tudom. Apával elmentem apához, azt mondta, ébresztem fel Mátét, akkor Mátét felébresztettem nagy nehezen, és nem tudom, biztos jönnek. De hadd egyen meg, létszi, anya. Nem, megvárjuk őket. Máté, csukd be a liftet. Oh. Jó reggelt, drágám! Jaj. Jó reggelt!
Jó reggelt! Üljetek le, és most, Chloe, hozzáfoghattok az evéshez. Hurrá! Végre! Oh. Végre ehetek. Akkor mehettek a dolgotokra. Chloe-t kivéve. Na, a nyomás. Nos, anya, én miért maradtam itt? Azért, Chloe, mert szeretném, ha kitakarítanád az egész szobádat. Mi? Az egészet? Igen, nem tettek róla, hogy olyan nagy a szobád. Anya, de nem szeretném. De ki fogod takarítani? Nem fogom. Akkor Máté miért nem takarítja ki? Jaj, kicsim, ezt már megbeszéltük. Máté is kitakarítja, de neki is sokkal több dolga van, mint neked. Nem csak kis általános iskolába jár, hanem ő már középiskolás. Szóval neki fel kell készülni, ő tanul. Aha, persze. Fogadok, hogy megint a gépén játszik. Nyomás a szobádba. Most. Rögtön. Istenem. Fú. Na, most csak azért is megnézem, hogy mit csinál Máté. Máté? Hol van? Máté? Hát, anyáiknál bújt el. Máté? Mindegy, minden nem is jártam volna így. Máté? Hol lehet vajon? Mit csinálsz itt? Te mit csinálsz itt? Csak fifázol, vagy mit tudjam én, mit csinálsz, amíg nekem ki kell takarítanom a szobámat, és anya még azt mondja, hogy te tanulsz. Tanulok is. Csak éppen fociból érettségizek. Persze, higgyem is el. Máté, tanulj! Nem se fogod megmondani, vakacs. Hagyj békén. Jó, most csak azért is bosszút állok. Sima labda. És kijössz. Ezt ellopom. Meg ezt is. Tudod mit, ez nem kell. A híres labdát, ami a leghíresebb focistáé, szét fogom törni. Vagy kiukaszgatom. Mit szólsz hozzá, és még az aláírás is rajta van. Haha, még jobb. Ne, kérlek, hagyd békén, Hugi, légy szíves. Hagyd békén. Nem. Kérlek, légy szíves, akármit megteszek. Oké, takarítsd ki a szobámat. Mi? Ezt nem várhatod el tőlem. Azt mondtad akármit, vagy búcsúzz el a drágalátós dolgaitól. Jó, megteszem. Csak tegyél vissza mindent a helyére. Nem köszi. Majd, ha megcsináltad. Istenem! Jó, menjünk fel.
Nem arcoskodj, vagy tönkreteszem a dolgaid. Jó, csak ne tedd tönkre, létszi. Indulj meg. Oké. Ne csukd rám az ajtót. Kezdj hozzá, amennyi megyek medencézni. Ebbe gyorsan készít mindent. Itt erről a víz közelében nem fog érdekelni, ha beleesik. De legalább takarít helyettem. Ez nagyon jó. Nagyon örülök neki, így nem, igazából így megzsarolhatom simán Mátét. Akármivel, hisz láttátok, hogy tudtam zsarolni, amikor elvettem a foci bízbaszát meg a telefonját. Nagyon jó érzés így zsarolgatni. Mit képzel magáról ki ő? Mindegy. A telefonomnak és a híres labdámnak nem lehet baja. És én nem akarok tovább takarítani. Utálok. És akkor még engem csicskáztat a hugom. Mit képzelt magáról? Ki ő itt? De komolyan. Nem szeretem a helyzeteket. Utálok takarítani. Esküszöm, inkább felakasztanám magam, mint hogy itt legyek, hogy nem tudom, de most már elegem van ebből a takarításgatásból. Felakasztottam oda most ezt a porolót, maradjon is ott, nem érdekel, telefont tudok olyat venni, és valahogy nagy nehezen több millió forintokért veszek új labdát. Sajnos. Én itt nem akarok takarítani. Jó, nem mondok le a labdáról, hisz nagyon különleges.
Még azért, hogy visszaadj ezt is felmos neki. Jó, én ezt nem csinálom tovább. Megmondom, hogy végeztem. Ó, Chloe. Igen, Máté. Ne csicskáztass többet, add vissza a dolgaimat, hadd menjek el. Nem, még nem vasaltad el a ruháimat. Ez nem is volt benne. De most már benn van. Kéred a telefonod és a labdát? Tudod mit? Nem érdekel. Oké, elbúcsúzhatsz tőlük. Jó, várj. Menj. Menj innen, mert vízipuska van nálam, és nem félek használni, ha nem vasalod ki a ruháimat. Az összeset, 1-től 1-ig. Chloe, tudod, hogy ezért meg fogsz fizetni. El akarsz búcsúzni az értékes tárgyaitól? Te aztán tudsz zsarolni egy idősen is. Nem hiszlek el. Hogy lehet egy ilyen szörnyű húgom? Ne aggódj, én se téged akartalak. Na, menjél. Jaj, de jó nekem. A leges legjobb. Kabátot nem fogom kivasalni. Nincs kedvem ezt csinálni. Utálom őt. Meg kéne néznem, hogy halad. Nincs kedvem ezt csinálni. Utálom őt. Meg kéne néznem, hogy halad. Bravo, bravo! Szép munkát végeztél, Máté.
Nos, mennyi nem beteszem ide a fürdőruhámat, és ezt meg mindjárt áthozom. Oké, nos, így vannak a cuccaid. Vedd el őket, és a bőröndömet kérem vissza. Köszönöm. Most már nem veszem vissza a ruhát, mert mindjárt bástadatik. Mehetsz? Hisz már este van. Jó ét. Másnap. Ó, már is reggel van. Mibe menjek ma is suliba? Megnézem, mindenben van-e. A mappám, a könyvek, 2 füzet, és a naplóm, meg a kulacsok. Hányadika van? Hétfő, oké. Így gyorsan megfésülködök. Lila és rózsaszín szemhéjfesték. Na most mehetünk. Anya, mehetünk? Persze. Akkor lent várlak. Oké. De előbb megnézem Mátit. Már megillokodni akarsz, és betörni a szobámba akarsz? Nem. Békivel jöttem. Jó, akkor ahogy jöttél, el is mehetsz. Jó. Kicsim, te még itt fenn vagy? Ja, igen, úgy döntöttem megvárni. Oké, menjünk ketten. Szia! Szia, legyél jó! Oké, szia! Szandi még nincs itt, de az okos tojás és a egyik ellenséged ott van. Jaj, de jó! Szia, Szandi! Szia! De nem Szandi vagyok, Dávid. Nem mondod. Szia. Hagyd már békén. Már megint kezded. Mégis mi? Szerelmesdít meg a minden. Fejezd be. Oké. Ha te kéred, neked bármit. Ja.
Jó, ez így. Hol lehet már szanni? Már megint ez a szoros iskola. Szia, lúzerkém! Fog már meg... Csönd legyen már megint. Hagyj békén. Nem foglak békén hagyni. Amíg nem szesz le a pasimról, és amíg az ellenségem vagy. Csá! Szia, barinő! Szia! Hülye gép. Végre itt vagy. Szia, Chloe! Aha, mert megint nem hagy békén. Ki? Hát melletted Dávid és Sabrina. Tudom, ők nagyon rosszak. Mármint Dávid nem rossz. Dávidot én szeretem, tudod? Jó, bocsi, elfelejtettem, de akkor is hagyjon engem békén, akkor te utána szaladjon meg mindennel utána. Ez igaz, én is ezt szeretném. Sziasztok! Itt van Ádám, úristen! Itt van Ádám! Ez az szerelmem. Csak nehogy pályázzon rá megint Chloe. Itt van Ádám. De nem beszélek róla. Ma elmaradnak a tanítások. Megkérdezhetem, hogy miért? Mert megbeszélés lesz a tanároknak. Mehettek haza nem sokára. Ugye, ki tudja, mit írunk ma? Én. Na, mondjuk Barnabás. 2025 ezt eddig letörlöm. 2025 február az a második hónap. Hányadika is? 12. Köszönöm, le is törölheted, Barnabás. Nem sokára Valentin nap. Nos. Köszönöm, Barnabás. Akkor mehettek is haza. Nagyjából ennyi volt ez a mai nap. Várlak titeket holnap Valentin napon. Akkor mehettek. Vagyis nem, bocsánat. Egy pár percig is kell maradnotok az udvaron, amíg megbeszéljük dolgokat. Aztán mehettek, oké? Nyomás. Hé, haver, nem akarsz meccsezni? De oké, jó. Lányokat ne hívjuk. Hát nem tudom, Chloe-t hívhatnánk, nem?
Miért pont Chloe-t akarod hívni? Semmi. Aha, fura vagy, de mindegy, menjünk. Hívjad. Oké. Mindjárt csak felveszem a mezemet. Chloe, drágám. Mi? Hogy hívtál? Semmi, de ezt nem tudom, mi a baja. Hagyj békén, mit akarsz? Nem akarsz jönni egy meccsre? Nem. Akár a barátnőd is jöhet. Oké, nem köszi. Veled soha. Chloe, tudod, hogy szeretem őt. Nem érdekel. Hagyjon békén, legyen a te megszállottad, ne az enyém. Hát, ha nem, akkor nem. Mindegy, akkor most maradhatunk itt. Én kezdek. Nem akarod levenni a szemüveget? Jó van, de... Nem, szemüveg nélkül nem akarok lenni. Vesztes kezd. Tessék, ez nem sikerül. 5 próbálkozási lehetőség. Nyugi, ez még csak az eleje, belejössz. Eddig is jó voltam. Jó, kapusnak biztos könnyebb lenni. Jaj. Elkaptam végre. Az elsőt elkaptam, a többit is el fogom írni. Jó, ez csak egy volt. Bocs, hogy ezt mondom, de neked egy. 2. Vajon hova dobjam? És sikerült. Te valahogy biztos, hogy csalsz. Többet nem játszok. Miért csalnák? Hogy miért? Azért. Istenem, Dávid, már mindenem fel kell neked mérgetni. Egyből mindenre felmérgetsz. Tessék, ha nem vagy ott, látod? Bedobom. Hát nem miattam volt. Dobd le, úgyhogy nem vagyok ott. Még egyszer.
Látod, nem az én hibám. Gyerekek, mehettek haza. Oké. Szia, Szandi. Hello. Nos, srácok, ennyi is lett volna ez a videó. Majd lesz a második része is. És ha tetszett a videó, iratkozzatok fel és lájkoljatok. Sziasztok!